Amikor én fiatal voltam, nekem keresztül kellett menni egy másik életen, amit úgy hívnak, hogy holokauszt. Akkor beszélek róla, én érzem is, mert én keresztül mentem rajta. Nem tartottak bennünket embereknek. 10.572 számok, azok volt. Nem volt nevünk, ez a számunk, ezek vagyunk mi. Embereknek számokat. Ez nem volt egy hely a világról, itt a pokolban. Ennek a pokolnak a neve Auschwitz volt. Az érdekük nem az volt, hogy máma, én megmondom, hogy mi történt. Minket el akartak pusztítani, hogy egy sem maradjon életbe, hogy ez történhessen, de senki ne tudja, hogy mi történt. Jó estét kívánok, Berec Péter vagyok. Április 16-a a holokauszt magyar áldozatainak emléknapja. Ilyenkor megállunk, és azokra emlékezünk, akiknek történetét sosem szabad elfelejtenünk. Köszönöm, hogy az ATV-vel töltik az estét. Sokat tanultam filmem főszereplőjétől, Lili Ébertől. Emberséget, hitet, és azt, hogy a legnagyobb sötétségben is meg lehet találni a reményt. 2024. október 9-én 100 éves korában hunyt el. Nem telik el új nap, hogy ne gondolnék rá. Lili Ébert első magyar nyelvű televíziós interjúját a Heti Naplónak adta, majd ahogy teltek az évek, több filmet is készítettem történetéről. Minden alkalommal nagyon sokat beszélgettünk, de sok hosszabb interjú részletet korábban nem volt alkalmam bemutatni. Filmem első részében eddig még nem publikált felvételeket láthatnak. Lili Ébert elmeséli deportálásának napját is. Majd felidézzük a Heti Naplóból már ismert filmrészleteket. Ezek közül voltak, amelyek a világsajtót is bejárták. A film legvégén pedig egy különleges és felemelő bejelentést hallhatnak Lili Ébert dédunokájától, Dov Formantól. Emlékeznek, ő volt az, aki a koronavírus járvány idején segített dédnagymamájának rövid videókat készíteni az auschwitzi mindennapokról. A dédnagymama csak mesélt és mesélt, a dédunoka pedig videózott. Milliók követték őket. Lili Ébert túlélte a holokausztot, de édesanyja, Berta és Béla testvére a gázkamrában vesztették életüket. Csak úgy, mint a magyar zsidóság többsége. Rájuk emlékezünk ma este. Miért beszélek én a holokausztról? Ilyen egy nagyon nehéz téma, és nem akartam volna életemben megint keresztül menni rajta, mert mikor beszélek róla, én érzem is, mert én keresztül mentem rajta. De látom, hogy kell. Miért csinálom én ezt, máma? És miért beszélek iskolákban, megyek mindenhova a holokauszt? Miért? Miért csináljuk azt? Hogy a világ tudja, hogy fájdalmat okoznak? Nem. Amit én akarok elérni, hogy a világ lássa, hogy mi történhet. Hogy mi történhet abból, hogyha mi azt hiszük, hogy vannak emberek, akik többet érnek, akiknek más az értékük, és vannak emberek, akinek az életük nem ér ugyanannyit. Megtanulni, hogy mi csak mások, nem vagyunk ugyanaz. Minden ember different, de tulajdonképpen mindannyian csak egyet akarunk, élni nyugalomba a világon.
ha elvinném Magyarországra, és erre a helyre, ahol születtem, Bonyhádra, tudja, hova vinném? A temetőbe, és megmutatnám a sírköveket. 100 és 100 éveseket. A családomból hány ember van ott eltemetve, tehát ott laktunk. Az volt az életünk, az volt minden. Történetünk Bonyhádon kezdődik, a városban, ami egykor a virágzó zsidó életről volt híres. 1923. december 29-ét mutatott a naptár, amikor Lili Ébert megszületett. Mi 6 gyerekek voltunk, 4 lány és 2 fiú. René, Piri, Berta, Béla, Imi. Lili 5 testvérével együtt nevelkedett egy vallásos zsidó családban. Íme egy apró emlék Lili gyermekkorából. Ez a fénykép a családi házkertjében készült. Bal oldalt Imi, jobb oldalt René, középen pedig Lili. Ezen a képen pedig Lili szülei. Édesanyja a háztartást vezette, édesapja pedig textilkereskedő volt. A szüleim a legjobb szülők voltak, amik csak létezik a világon. Tulajdonképpen jó gyermekkorom volt. Minden jó volt. Bonyhádon egy nagyon szép, nagy zsidó ötközség volt. És ami második, hogy a keresztényekkel nagyon rendes, nem volt semmi bajunk. Jól éltünk együtt. Én nem is gondoltam volna, hogy valami baj van. Percelmór utca 32. Egykor itt állt az Engelmann család otthona. Ma már üzletek sorakoznak a helyén, csak az utca neve, valamint a házszám őrzi a múlt emlékét. Az Engelmann család vallásos volt, minden zsidó ünnepet megtartottak. Lili szorgalmasan tanult, mindig arra törekedett, hogy a legjobb eredményeket érje el. Álma az volt, hogy felnőttként valami hasznos és fontos dolgot csináljon, de akkor még nem gondolta, hogy élete küldetése végül a túlélés és a tanúságtétel lesz. A élet, ahogy felnőttem, megváltozott. Nem jobbra, hanem rosszabbra. Lili emlékei szerint gyermekkora sokáig gondtalan volt, de ahogy telt az idő, a II. Világháború kitörésével a zsidó közösség elleni gyűlölet egyre erősebben érezhetővé vált. A szülők igyekeztek megóvni a gyerekeket ettől a valóságtól, keveset beszéltek otthon a politikáról, és próbálták megőrizni a család számára a hétköznapok nyugalmát. Mi magyarabbak voltunk, mint a magyarok. Magyarország volt a hazánk. Úgy éreztük. Most valakit, mintha otthonról a szülei kidobták volna. Az Engelmann család üzletére egyre több korlátozást vezettek be, és a helyi zsidó lakosság életét is szigorú törvények szabályozták. 1942. februárjában elhunyt Lili édesapja, hiánya még nehezebbé tette a család számára az egyre bizonytalanabbá váló időszakot. A helyzet 1944-ben vált végzetessé, amikor a németek megszállták Magyarországot, és rövid idő alatt a vidéki zsidóság teljes elpusztítására készültek. A magyarországi német népcsoport nagyszabású ünnepséget rendezett Bonyhádon Hitler vezér és kancellár 55. születésnapja alkalmából. Az ünnepi beszédet Bás Ferenc, a magyarországi német népcsoport vezetője mondotta. A bonyhádi zsidó közösséget először kijárási tilalom alá vonták, majd kötelezővé tették a sárga csillag viselését. 1944. áprilisában a város zsidó lakosságát gettóba zárták. A családoknak mindössze 1 órájuk volt arra, hogy összecsomagoljanak és elhagyják otthonaikat. Egy család kapott egy lakás, egy szobába lakott. Ha 6-8-an voltunk, nem volt kérdés. Egy szobában laktunk. A gettóból a család legidősebb gyermekét, Imrét munkaszolgálatra vitték, míg az Engelmann család többi tagját, Lilit, édesanyját, testvéreit, Bertát, Bélát, Pirit és Renét Auschwitzba deportálták. Ez az utolsó fennmaradt fénykép, amelyen az Engelmann gyerekek együtt láthatók. Ám van valaki, aki hiányzik róla, a 13 éves Béla.
Béla számára nagyon fontos volt a vallás. Nem akarta kihagyni a Tóra tanulmányait, ezért inkább a zsinagógába ment, mintsem, hogy otthon maradjon a fényképezésre. Jegyezzék meg most ezt a képet, ennek még fontos szerepe lesz később. Még most, több mint 70 évvel később a hideg fut keresztül rajtam. Hogy mikor ez a szörnyű dolog történt. Várt bennünket egy vonat, nem egy normális vonat, ahol mivel állatokat szállítanak, a legmelegebb nyári nap volt, betettek egy vonatba, egy kabinba 70-80 embert. Férfiakat, nőket, bébiket, gyerekeket. Betettek 2 vödröt, egyet vízzel, egyet for human waste, és nem volt élelem. Szóval itt voltak, akkor voltunk men, women, gyerekek, bébik, öregek, fiatalok egy helyen. Ahol ültünk, abból a helyből nem lehetett elmozogni, mert nem volt hely mozogni. Meleg nap van, becsukják az ajtót, nincs ablak, nincs levegő, bébik sírnak, nincs élelem az anyáknak, hogy mit adjanak a gyerekeknek. És nekünk nem volt élelmünk, és így utaztunk 5 napig. A halottakat, öregek, gyerekek, főleg öregek és gyerekek meghaltak. Elég sok. Kivitték a halottakat. Amit hallottam később, nem tudtam, mit csinálnak. Mi történik? Meghalnak emberek, és mit csinálnak a halottakkal? Csak később hallottam, hogy egy kabint üresen hagyta, és oda betették a halottakat. Szóval mi utaztunk a halottak egy kabinba. Ezt hallottam. És úgy utaztunk, amíg megértünk ezt, azt hittük, ez a legszörnyűbb. Ebből majd csak, de ez nem volt, megérkezünk egy helyre. Kinézzünk ablakon, ablak a kis, ahol kisehetett egy kicsit nézni. Mikor megállt a vonat, néztük, hova érkeztünk, mi ez a hely. És ott láttuk, ott mozognak, úgy néznek ki, hogy élő lények, egy kicsit távolabb, de nem néznek se nem nőknek, se nem a férfiaknak, se nem gyerekeket nem is láttunk. Nem volt kitől kérdezni se. Nem tudtuk, hogy hova érkeztünk. És ami a legszörnyűbb, amit éreztünk, az a szag. Mi történik itt? Valami nem, mintha ember, mintha halottak volnának, halottakat nem tudtuk, nem volt, nem egy normális szag volt. Nem tudtuk, hogy mi az. És mikor ott voltunk, mikor kiszálltunk, akkor emberek, akik már ott voltak, azoktól kérdeztük, milyen gyárak vannak itt, mit csinálnak itt. Mert nem értjük, hogy mitől van az szörnyű szag itt. És azt mondták, gyárak itt nincsenek. Itt ez a szagok, ez azt érzitek, mikor elégetik a szüleitéket, a gyerekeit.
És tudjátok, and you know what, mit mondtunk nekik? Ti bolondok vagytok, mit beszéltek? De nagyon hamar láttuk, hogy nekik igazuk volt. Ez történt. Egy ilyen helyre mentünk. Ez nem volt egy hely a világról, itt a pokolba. Ennek a pokolnak a neve Auschwitz volt. Mikor megérkeztünk, kinyílt az ajtó, és kimentünk, kiszálltunk. Ott a legelső sorban gyorsan kimenni, mert nekik nem volt idő, minél előbb. Egy komoly munka van ránk. Ezt a sok népet el kell pusztítani. Ebben nem várhatunk, ennek gyorsan kellett menni. Ez nagyon meg volt minden organizálva. A organizáció perfekt volt. Nem azért, hogy minket akartak megkímélni, az nem volt a érdekük, hanem nekik kellett, hogy gyorsan menjen, minél előbb végezzünk veletek. Mert ha végeztünk veletek, egy másik csoport is vár. Ez nem volt egy hely a földön, nem, hogy emberi agy tudod valami ilyesmit építeni, az hihetetlen. Akire nem volt szükségük, egész egyszerűen gázcsemberbe vitték és megölték. Auschwitzba megérkezve a halál angyalának is nevezett Mengele doktor várta Lilit és családját. A férfi egyetlen mozdulattal döntött sorsukról. Édesanyját, valamint két testvérét, Bertát és Bélát egy másik sorba küldte. Lili elbúcsúzni sem tudott tőlük. Nem sokkal később a gázkamrában végeztek velük. Mengele doktor munkaképesnek ítélte Lilit és húgait, Pirit és Renét, ezért őket kényszermunkára küldte. Apám meghalt szerencsésen a háború előtt, de az anyámat, a öcsémet, a húgomat megölték. Miért? Nem csináltak semmi rosszat. Miért volt az az éjjel? Miért csinálták azt? Fiatalokat, minket, akik még fiatalok voltak, azokat életbe hagyták addig, amíg tudtak élni ezek ilyen körülmények között. Mi nem számítottunk embereknek, mi csak voltunk a munkások, addig, ameddig munkások tulajdonképpen. Ha nem, ha gyengék voltunk, nem probléma, akkor bennünket is megölt, és jöttek az újabb csoportok. Akiket elvittek megölni, arról én nem tudok beszélni se a legrosszabbul. Mert az történt, hogy akiket elvittek, azt megölték. Azok nem tudnak beszélni róla, mert már nincsenek itt, és mi nem tudjuk, hogy mi történt. Ezek a felvételek a Lengyelországban található Auschwitz-Birkenau koncentrációs táborban készültek. Az egykori haláltábor ma már múzeumként működik és szabadon látogatható. Évente több mint 1,5 millióan érkeznek ide, hogy leróják tiszteletüket azok előtt, akiket a náci rezsim elhurcolt, megkínzott és meggyilkolt. A haláltábor elsősorban a zsidók kiirtására épült, de a táborban roma származású emberek, melegek, politikai foglyok és más üldözött csoportok is voltak. A mindennapok embertelen körülmények között teltek. Ezekből a fából ácsolt barakkokban laktak a rabok. Ezekben télen dermesztő hideg, nyáron pedig elviselhetetlen hőség tombolt. Egy barakkban több száz embert is bezsúfoltak, akik szorosan egymás mellett aludtak. Az alapvető higiénia teljesen hiányzott. A mosdóhasználat megalázó körülmények között zajlott, az intim szféra fogalma egyáltalán nem létezett. A rabok latrinákon egymás előtt végezték a dolgukat. Minden nap sorakozóval és válogatással kezdődött. Aki legyengült vagy megbetegedett, azzal kegyetlenül végeztek. A táborban alig adtak élelmet, a napi fejadag kevés, silány minőségű ételből állt. Lili Auschwitzban megfogadta, ha túléli a tábor borzalmait, ő elmeséli a világnak, hogy mi is történt ott valójában.
Lili és két testvére, Piri és René 4 hónapot töltöttek Auschwitzban, majd egy német fegyvergyárba szállították őket, hogy ott dolgozzanak. A háború végéhez közeledve egy halálmenetben vonultak, amikor egyszer csak az amerikaiak Fafrodánál felszabadították őket. This is again a long story, but Ezen a fekete-fehér felvételen Lili látható, amint a Svájcba tartó vonatára vár. A háború után az Engelmann lányok a Vöröskereszt segítségével Svájcban próbáltak új életet kezdeni. Szinte hihetetlen, hogy a vonatra várás pillanatát megörökítették. A felvételt később Lili Ebert dédunokája Dov Forman fedezte fel az interneten. Az indulás előtt egy amerikai katona lépett Lilihez, aki szeretett volna egy búcsú üzenetet írni a hosszú út előtt. Papír hiány viszont egy bankjegyet vett elő, amire azt írta, sok szerencsét és boldogságot. Az első dolog volt, amit valaki segíteni akart, amit kaptam. És az még a mai napig, 70 évvel később még mindig megvan. A dédunoka pár évvel ezelőtt elhatározta, hogy megkeresi a jó akaró katonát, hogy Lili személyesen is megköszönhessen neki az akkori gesztust. Ő volt az Heimann Schulman közlegény. Már nem él, de a dédunoka a Twitter segítségével megtalálta a családját, és Lili Zoomon találkozhatott a katona fiával. A történet pár évvel ezelőtt bejárta a világ sajtót, de Lili nem csak az amerikai katonától kapott bankjegyre vigyázott féltve. Ez a kis érem. Lili minden találkozásunk alkalmával büszkén viselte ezt a kis aranymedált, méghozzá azért, mert ez a csodával határos módon túlélte a koncentrációs tábor borzalmait. Még a bonyhádi gettóban Lili testvére Imre lyukat vájt édesanyja cipőjének sarkába. Imre el akarta rejteni a család legfontosabb ékszereit, köztük Lili nyakláncát is. Az Auschwitzba tartó vonatúton Lili édesanyja ezt, az ékszereket rejtő cipőt viselte. Mielőtt megérkeztünk, még a kabinban voltunk, nem tudom miért, a édesanyám azt mondta, cseréljünk cipőt. Ugyanaz számú cipőnk volt. A bonyhádi transport az utolsók egyike volt. Ekkorra a nácik már nem vették el a rabok cipőit, így Lili végig viselhette a sajátját, benne az aranymedállal. Amikor a cipője végül elkopott, a nyakláncot egy darab kenyérbe rejtette, és a hóna alatt őrizte. Édesanyja előrelátó döntésének köszönhetően a medál, csak úgy, mint Lili, Piri és René, átvészelte a holokauszt borzalmait. Imre pedig, akit szintén Bonyhádról hurcoltak el, túlélte a kényszermunkát, de erről Lili csak jóval később szerzett tudomást. Én csak egyet tudok mondani. Tanuljatok, tanuljunk meg élni békességbe. Ahol élünk, mindegy, hogy melyik part, mi egy világban élünk, a világ egy. A múlt elmúlt. Én nekem a múlt, amit velünk csináltak, az remélem, nem fog még egyszer megtörténni a világon. Tanuljunk meg élni egymással, békességbe, és ahelyett, hogy bántani akarjuk egymást, segítsünk egymásnak, és akkor a világ szép hely lesz. A világ szép. Csak mi tudjuk, és az a mi kezünkben van, mi lesz. Akarjuk felépíteni, akkor tudjuk. Ha fogunk egymás ellen menni, akkor csak leromboljuk ezt a szép világot, és ehhez nincs jogunk hozzá. Nekünk építeni kell. A fiataloknak nekünk adni kell. Világra hoztuk a gyerekeket, akkor építsünk nekik egy nyugodt, szép világot. Most egy rövid szünet következik, aztán folytatódik filmem. Köszönöm, hogy velem tartanak.
Londonban folytatom Lily Ebert történetét, de mielőtt elmélyednék benne, biztosan érdekli önöket, hogyan került az egykor bonyhádi lány Londonba. Pár perccel korábban egy német vasútállomáson hagytuk abba a történetet. Lily és két húga éppen a Svájcba tartó vonatukra vártak. Mind the gap, please. A Vöröskereszt segítségével sikerült Svájcban új életet kezdeniük, majd később onnan az újonnan alakult Izrael államba költöztek. Lily Izraelben ismerte meg férjét, Shmuelt, aki szintén magyar volt. Ő még 1938-ban vándorolt ki az akkor még brit fennhatóság alatt álló Palesztinába. 3 gyermekük született. Egy alkalommal barátaik meghívták őket Londonba, hogy ott ünnepeljék a Savótot, a zsidó naptár egyik legfontosabb ünnepét. A család elfogadta a meghívást, és útra keltek a brit főváros felé. London azonnal elvarázsolta őket. Billa, Lily lánya pedig hamar új barátokra talált. A történet azonban innentől szinte sorszerű fordulatot vett. Egy nap, amikor Billa éppen egy londoni zsinagógába tartott, elütötte egy autó. A 15 éves lány elfelejtette, hogy Angliában fordított közlekedési rend van, és rossz irányba nézett, amikor lelépett a zebrára. Az orvosok szerint az, hogy túlélte a balesetet, maga volt a csoda. Heteket kellett kórházban töltenie. Közben Lily férjének egyre rosszabbodott az állapota. Szívproblémák gyötörték, az orvosok nem javasolták a hosszú utazást. Lily és Shmuel ezért úgy döntöttek, hogy Londonban maradnak. Így kerültek hát Golders Greenbe, a londoni zsidó negyedbe. A gyerekek hamar beilleszkedtek, gyorsan megtanultak angolul is. Lilynek és Shmuelnek azonban nehezebb volt az újrakezdés. Idegen nyelv, idegen ország. Lily soha nem akart visszaköltözni Magyarországra. Mindazok után, amit átélt, úgy érezte, hogy ő már Magyarországon nincs biztonságban. Csak látogatóba tért olykor haza. Auschwitzba viszont többször is visszatért. Volt olyan, amikor csoportot is vezetett, hiszen emlékeznek, Lily a táborban megfogadta, ha túléli a túlélhetetlent, ő elmeséli a világnak, hogy mi is történt Auschwitz falai között. Lily munkája mellett iskolákba, egyetemekre járt, hogy megossza történetét a fiatalokkal. Azt akarta, hogy a világ tanuljon, hogy ne ismétlődhessen meg még egyszer az, amit neki és családjának át kellett élnie. De aztán jött a koronavírus. Az iskolák, egyetemek bezártak. Lily kétségbe esett, hogy így nem tudja folytatni hivatását. Ekkor jött a dédunoka, Dov Forman, aki elhatározta, hogy segít dédnagymamájának, hogy fogadalmát továbbra is teljesíthesse. A dédunoka létrehozott egy profilt a TikTokon, vagyis a fiatalok legnépszerűbb platformján. Egymás után töltötték fel az újabbnál újabb videókat, melyekben Lily az auschwitzi mindennapokról mesélt. A fiatalok kérdeztek, Lily pedig mindenre kendőzetlen őszinteséggel válaszolt. A videók hatalmas sikert arattak a közösségi médiában, ugyanis amikor Lily megszólalt, a világ elhallgatott egy pillanatra. Az én számom A10572. Féltél a haláltól Auschwitzban? Auschwitzban nem a haláltól féltél, hanem az élettől. Dov segítségével több millió ember ismerte meg Lily Ebert történetét, többek között én is. A koronavírus okozta karanténban én is letöltöttem a TikTokot unalmamban. A második videó, amit megpillantottam, Lily és Dov videója volt. Azonnal bekövettem őket. Akkor még csak alig pár ezren nézték a videóikat, de aztán jöttek sorra az újabb videók, és velük együtt a követők is. 100 000, 200 000, 500 000, 1 millió, majd 2 millió követő. Lily Ebert. Lily Ebert. Lily Ebert. Lily Ebert. Egyre több interjú készült a világ sajtóban Lilyvel és Dovval. Ausztráliától Amerikáig mindenhol beszámoltak a Bonyhádon született dédnagymama sikeréről. Kivéve Magyarországon. Zavart engem, hogy a magyar televíziókban nem esett szó Lily történetéről. Azt akartam, hogy nálunk is minél többen megismerjék őt. Több hónapnyi szervezés után Lily családja megengedte, hogy kiutazzak hozzájuk Londonba. Így készült el az az interjú, amelyből ebben a filmben is láthatnak részleteket. Lily és dédunokája egy teljesen új műfajt teremtettek a TikTokon.
Ott, ahol korábban főleg könnyed, vicces tartalmak uralták a felületet, egyszer csak megjelent egy holokauszt túlélő dédnagymama története. Tov, vissza tudod nekem idézni azt a pillanatot, amikor először hallottál a holokausztról? Azt hiszem, először az iskolában hallottam róla. Egy zsidó általános iskolába jártam Londonban. Akkor nem a családodtól? Nem, a családban nem igazán beszéltek róla. Lili történetét konkrétan csak 5. vagy 6. osztály körül hallottam először. Szóval az általános iskolában. Mindig is tudtam, hogy a dédnagymamám egy holokauszt túlélő, de sokáig nem értettem, mit is jelent ez pontosan. Nem ismertem a történetét. Azt hiszem, akkor tudatosult bennem igazán, hogy Auschwitzban volt, amikor először láttam a tetoválását. Akkor értettem meg, mit jelentett ez az egész. De még ekkor sem tudtam az egész történetét. Csak annyit, amennyit az iskolában tanultunk Auschwitzról. Mivel zsidó iskolába jártam, sokat tanítottak a holokausztról, túlélők történeteiről. Idővel egyre kíváncsibb lettem. Elkezdtem kérdezgetni őt. Néha válaszolt, néha viszont csak nagyon röviden vagy kitérő választ adott. Szerintem egyrészt minket is akart védeni, másrészt talán saját magát is. Szóval a tudásom részben a családtól jött, de leginkább az iskolából. Aztán, ahogy telt az idő, a család is egyre többet mesélt. A nagyszüleim, a szüleim és maga a dédnagymamám is. És én is egyre többet kérdeztem, mert már egész fiatalon nagyon érdekelt a történelem, és különösen a holokauszt. Minden holokauszt túlélő máshogy dolgozta fel az átélt traumát. Volt, aki tudott beszélni a borzalmakról, és volt, aki inkább hallgatott, mert túlságosan fájdalmas volt visszaemlékezni a történtekre. Egyesek a szavaikban hordták a traumát, mások a csendjükben. Lili számára nehéz volt a gyermekeivel megosztani emlékeit, az unokáival és a dédunokáival viszont már könnyebben ment az idő múlása miatt. Dovnak hála nem csak a családi archívum őrzi Lili Auschwitzban töltött emlékeit, hanem a TikTok is. Lili egyébként a koronavírus előtt soha nem hallott a TikTokról. Számára teljesen új volt ez a platform. Amikor ezt a fényképet készítettük, még nem tudtam, hogy pár hónap múlva újra találkozni fogok Lilivel és Dovval. 2022. áprilisát írtuk, amikor Dov felhívott engem, és azt mondta, van egy nagyon jó híre. Elmesélte, hogy a magyar állam szeretné kitüntetni 98 éves dédnagymamáját, nem is akármilyen elismeréssel, hanem a legmagasabb állami kitüntetések egyikével, a Magyar Érdemlen lovagkeresztjével. Azért, mert Lili rendkívüli munkát végez a holokauszt emlékezetének megőrzésében és oktatásában. A család szerette volna, hogy mi is ott legyünk ezen a különleges alkalmon, ezért újra Londonba utaztunk. És apropó család, erről még nem volt szó ebben a filmben, Lili Ebert a háború után igen nagy családot alapított. Szeretnéd látni az egész családot? Amikor ezek a felvételek készültek, akkor Lilinek 3 gyermeke, 10 unokája és 36 dédunokája volt. Aki csak el tudott kéreckedni az iskolából vagy a munkahelyről, az eljött a magyar nagykövetségre, Szávta díjátadójára. A családban mindenki így szólította Lilit. A Szávta héberül nagymamát jelent. A lovagkeresztet Áder János nevében Kumin Ferenc nagykövet adta át, aki a díjátadó után elárulta, hogy a kitüntetés odaítélésében a heti naplónak is nagy szerepe volt. Hallottam a vaskos magyar akcentust, arra mindig fölkapja az ember a fejét magyar diplomataként itt Londonban, és rögtön megéreztem azt, hogy itt egy különleges történettel állunk szembe. Elkezdtem a nevét kutatni, és hát persze az internet az hihetetlen mennyiségű hasznos tartalmat dobott fel, nem mellesleg az önök anyagát is a naplóból, ami talán az egyik legmélyebb és legalaposabb munka volt az ő életével kapcsolatban, és nekünk magyaroknak meg különösen működött, és akkor határoztam el, hogy meg kell őt keressük. Milyen gyakran gondolkodik még magyarul? Magyarul vagy angolul gondolkodik? A mindennapokban magyarul vagy angolul? Kérdezze azt, hogy azt mondják, ezt úgy kérdezik, hogy hogyan számolsz a számokkal. És az tulajdonképpen a magyar nyelven. És azt hiszem, a számolók, ha jó, magyarul. Az az anyanyelvem. Azt tanultam, az volt a nyelvem. A gyerekeim is, mind nem Magyarországon születtek, de azzal együtt mind beszélnek magyarul. Falu végén kufta kocsma.
oda rúg ki a Szamosra. Meg is látna magát benne, ha az éjnem közeledne. Az éjszaka közeledik, a világ lecsendesedik. Pihen a komp, kikötötték, benne hallgat a sötétség. Lili Ebert története 2023. júliusában folytatódott a Heti Naplóban. Emlékeznek még erre a családi képre, amit a film első részében mutattam? Mondtam, hogy ennek később még nagy jelentősége lesz. Ez az utolsó fennmaradt családi kép, amelyen az Engelmann gyerekek közösen láthatók. A család orvosa, Litzman doktor készítette. De ahogy mondtam, egy valaki hiányzik a fényképről. Mégpedig a 13 éves Béla. Lili kisöccse nagyon vallásos volt. A zsidó hittanórája a fotózással egy időben volt. Béla pedig inkább a tóra tanulást választotta, hiába könyörögtek neki testvérei, hogy maradjon. Ezért nem szerepel ezen a képen. A kisfiút is Auschwitzban ölték meg, csak úgy, mint Lili hugát és édesanyját. A 13 éves Béla emlékéből semmi emlék nem maradt fent. Se fénykép, se születési anyakönyvi kivonat. Legalábbis mindenki így tudta. A Heti Napló riport sorozata nyomán viszont egy bonyhádi régiségkereskedő házaspár, Brajer Zsolt, felesége Erika és fiúk Teofil megtalálták Béla zsidó bibliáját. Zsolt évekkel korábban vásárolt egy dobozkönyvet egy bonyhádi háznál, de a pontos dátumra és helyszínre már nem emlékezett. Régebben gyakran járta a környékházait, hogy átvizsgálja a lakók kidobásra ítélt holmiait. A könyveket rejtő doboz hosszú éveken át porosodott a pincében, még nem egy nap úgy döntöttek, ideje átnézni a régi dokumentumokat. Ekkor vizsgálták meg alaposan, hogy mit is rejt a gyűjtemény. A könyvek egyikében neveket találtak. Teofil vette észre, hogy az egyik kötetben az Engelmann család bélyegzője, valamint Béla kézírása szerepel. A Brajer család úgy érezte, hogy ezt a különleges könyvet vissza kell juttatni Lilihez. Csak hogy Lili ekkor már 99 éves volt, nem tudott többé elutazni Bonyhádra. Több sztrókon átesett, ami miatt a látását elvesztette. A könyv eszmei értéke felbecsülhetetlen volt, ezért a postázás nem volt opció. Így Dov Forman és édesanyja személyesen vállalkoztak arra, hogy átvegyék és elvigyék Béla bibliáját Lilinek. Nézd, ott a neve héberül. Engelmann. Ugye? Igen. Igen, ott van, hogy Ben-Zion Engelmann. Ez az egyetlen, ami igazolja számunkra, hogy Béla valóban létezett. Hiszen nincs meg a születési anyakönyvi kivonata, még egy fotónk sincs róla. Lili nagyon örült, amikor elmeséltük neki, hogy megtaláltuk Béla könyvét, és hogy hamarosan a kezében foghatja. Nagyon boldog volt. Természetesen fáj neki, hogy meghalt a testvére, de ez mégis különleges emlék a számára. Csak ez. Annyira hihetetlen. El sem hiszem, hogy mi itt ülünk és találkoztunk önökkel ma, hogy megkaphatjuk ezt a könyvet. Őrület. Ezt nagyon szívesen adjuk a Lilinének, és egyszerűen nem is tudunk mi semmit mondani, mert lehetetlen, hogy egyáltalán ez meglen, és itt van nálunk. Köszönjük. Az egész családunknak nagyon sokat jelent. Korábban már jártam Magyarországon, de csak Budapesten. Úgyhogy most Bonyhádon lenni egészen különleges érzés. Látni az utcákat, ahol Lili is járt tinédzserként, nagyon megérintett. Nagyon megható pillanat volt. És amikor a kezünkbe vettük a testvére könyvét, elérzékenyültem. Ez az út igazi érzelmi hullámvasút volt. Sosem tudja az ember, mire számítson, amikor egy ilyen helyre utazik. Főleg, hogy most nem Lengyelországba mentünk egy haláltáborba, hanem egy olyan városba, ami ma már egy teljesen hétköznapi hely. Nem múzeumba, hanem egy élő városba, ahol az élet megy tovább. És most itt lenni, abban a városban, amiről annyit hallottam, amiről kutattam, amiről beszéltem az elmúlt években, ez egészen különleges. Csak egy pillanatra látni a házat, ahol élt, a kezünkbe venni a könyvet, ami a testvéréé volt, ez mind nagyon-nagyon különleges élmény. A náciknak egy céljuk volt, nem csak a zsidó népet és a vallást akarták kiirtani, hanem személyesen azt is, hogy Lili Ebertnek soha ne lehessen családja, hogy ne maradjon életben. De nem csak, hogy túlélte a holokausztot, hanem utána boldog, teljes életet élt. A nácik nem győztek. Az, hogy mi most itt ülünk, ennek az élő bizonyítéka.
Lili a forgatásunkkal egy időben kórházban volt. Eltört a lába, meg kellett műteni. Ezért a kórházban kapta vissza Béla bibliáját lányától és dédunokájától. Itt van egy kis buk. Szafta, itt a kezedben a könyv. Itt van a kezedben most a buk, ami a Belának volt a bukja, és itt írta a nevet. Itt írta a nevet. És most ez megvan, visszajött hozzá. Ne viccelj. Igen. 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 Most a te kezedben volt. Ez neki volt a kezedben. Ebben tanult. Látod, ez az élet. Igen, mamki. Igen. Am Israel Chai. Miket nem lehet megelni. Itt van a könyv, a kezedben. Ez az levet. Ami kell, hogy jöjjön, az jön. Igen, pontosan. Az nem kérdés. Igen. A bonyhádi csoda az egész világ sajtót bejárta. Béla bibliájának mesébe illő visszatéréséről beszámolt a Sky News, az Euronews, a BBC és még a Washington Post is. Különleges csomag érkezett Golders Greenbe 2023. december 29-én. Nem csak a csomag volt különleges, hanem az alkalom és a feladó is. Lili Ebert 100. születésnapját ünnepeltük ezen a napon Londonban. Ezt a csokrot és a hozzátartozó levelet harmadik Károly brit király küldte Lili Ebertnek. A brit uralkodó mindig is nagyon felnézett Lilire. Még hercegként ő írta az előszót Lili könyvéhez, később pedig többször személyesen is találkoztak. Legutóbb akkor, amikor Károly, immár királyként, a brit birodalom legkiválóbb rendjének tagjává avatta őt. A 100. születésnapnál elkerülhetetlen a kérdés, mégis hogyan volt képes Lili ennyi borzalom után új életet kezdeni? Szerettei szerint a válasz a családban rejlik. Lili szeretetteljes családban nőtt fel, és a koncentrációs tábor sötétségében az otthoni, boldog pillanatokra emlékezett vissza. Sokat jelentett számára, hogy Auschwitzban mellette volt 2 húga. Lili volt a legidősebb, felelősséggel tartozott testvéreiért. Vannak kutatások, amelyek szerint azok, akik családtagokkal vagy barátokkal vészelték át a koncentrációs tábort, nagyobb eséllyel élték túl a borzalmakat és a megpróbáltatásokat. Lili, én nagyon boldog születésnapot kívánok önnek. Köszönöm. És mit üzen az embereknek, Magyarországon, meg bárkinek? Mit üzen? Nem kívánok semmi más, csak azt, hogy tudjunk élni egymással békességben és boldogságban. A születésnapi parti után újra alkottunk egy fontos családi emléket. Ezt a felvételt az amerikai filmrendező Steven Spielberg alapítványa készítette sok-sok évvel ezelőtt. A rendező stábja egy több órás interjút rögzített Lilivel, majd készítettek egy videót a családjáról is. A felvételen Lili, gyermekei, unokái, dédunokái láthatóak, és sorban mondják el, hogy mit tanultak ők anyukájuktól, nagymamájuktól, dédnagymamájuktól. A család azóta sokkal nagyobb lett, így hát ideje volt újra kamera elé állni. Szeretnék köszönetet mondani édesanyámnak, hogy ilyen gyönyörű családot teremtett, és hogy mindig mindent megtett értünk. Én megtanultam Száftától, hogy értékeljem a legkisebb dolgokat is az életben. Történjen bármi, Szafta sosem adja fel. Szafta mindannyiunknak megmutatja, hogy mindig van fény az alagút végén, mindig van remény. Szerencsések vagyunk, hogy egy ilyen példaképünk van. Ez a legnagyobb ajándék, amit kaphattam Istentől, hogy gyönyörű gyermekeim, unokáim, dédunokáim vannak. Köszönöm. Thank you, Szafta. Thank you. Amen. Ezt a fényképet a forgatás után készítettem. Korábban nem mutathattam meg önöknek. Lili születésnapján még nem volt publikus a hír, hogy hamarosan érkezik az első ükunoka. És ezt a fotót 4 hónappal később tette közzé Dov.
2024. április 4-én megszületett az első ükunoka. Lili alig jutott szóhoz a meghatódottságtól. 2024. május 5-én találkoztam utoljára Lili Eberttel. Ekkor nem forgattam, csak egy hétköznapi turista voltam Londonban, de így is nagyon szerettem volna meglátogatni a büszke üknagymamát. Mivel Lili ekkorra már elveszítette látását, igyekeztem a lehető legillatosabb csokrot kiválasztani számára. Apropó látás. Szerettei szerint sosem panaszkodott amiatt, hogy már nem lát, vagy hogy nem tud járni. A felvételeket, amelyeket most látnak, a családnak készítettem. Előre felkészítettek engem, hogy ne lepődjek meg, ha Lili nem fog hozzám szólni. Ekkor már nagyon gyenge volt, sokat aludt és keveset beszélt. De amikor meghallotta a magyar nyelvet, mintha kicserélték volna. A többiek is alig hittek a szemüknek, amikor meglátták ezeket a felvételeket. Ez a világ legszebb országa. Higgyék el nekem. Az gyönyörű ország. Csak a szemünket kell nyitva tartani. A fiatalság már elmúlt. De Lili néni nagyon jól néz ki. Köszönöm. És Péter, hogy csinálja, ezekre is csinálta. Ő kezdte tulajdonképpen csinálni nekünk ezeket a szép képeket, ami fog maradni sok országban, már régen, mikor már mi nem leszünk. De a képek még ott lesznek. Lili Ebert 2024. október 9-én hunyt el, mindössze 2 hónappal a 101. születésnapja előtt. Izraelben, Jeruzsálemben helyezték örök nyugalomra. Peti, jó újra látni téged. Szeretnék megosztani veled egy igazán izgalmas hírt. Remélhetőleg néhány héten belül magyar állampolgár leszek. Ez számomra nagyon különleges, mert a dédnagymamámat, Lilit annak idején gyakorlatilag kizárták Magyarországról. Elvették az állampolgárságát, ahogy több százezer másik zsidó emberét is. Számomra ezért különösen fontos, hogy most újra visszakaphatom ezt a jogot. Ez az én örökségem. A rokonaim, az őseim mind magyarok voltak. Izgatott és büszke vagyok, várom, hogy végre magyar állampolgár lehessek hivatalosan is, útlevéllel. És alig várom, hogy visszatérhessek Magyarországra, Budapestre és Bonyhádra is, immár magyarként. Rengeteg mindent tanultam a dédnagymamámtól. Ő volt a legkülönlegesebb ember, akit valaha ismertem. Az első dolog, amit megtanított nekem, az a remény ereje. Hogy bármilyen sötét is az alagút, a végén mindig ott van a fény. A második pedig a türelem és az elfogadás fontossága. Hogy bármennyire is különbözőek vagyunk, sokkal több a közös bennünk, mint hinnénk. Volt egy mondata, amit sosem felejtek el, hogy teljesen mindegy, milyen vallásúak, származásúak vagyunk, milyen nyelvet beszélünk. Ha megvágjuk magunkat, mindannyiunknak ugyanúgy fáj, és ugyanaz a piros színű vér folyik belőlünk. Szerintem ez egy olyan üzenet, amire az emberiségnek ma nagyobb szüksége van, mint valaha. Nagyon várom már, hogy Dov újra ellátogasson Magyarországra, és remélhetőleg legközelebb magyar útlevéllel fog utazni. Ezzel a filmmel most lezárul az ATV-n Lili Ebert története. Dovhoz hasonlóan én is rengeteget tanultam Lilitől. Biztos vagyok benne, hogy egészen más ember lennék ma, ha az élet nem hozott volna minket össze. A film végén pedig csak azt tudom mondani, hogy olyan jó lenne, ha a világ vezetői is felmennének néha TikTokra, és meghallanák Lili Ebert szavait. Akkor talán tényleg béke lenne már ezen a világon.